Magyar Hollywood Tanács 2016 óta próbálja civil szervezetként őrizni az emlékét a közel 500 magyar nevű, magyar származású, magyar felmenőkkel rendelkező hollywoodi személyiségeknek. Ez egy kincses láda, mondanom sem kell. Filmünnep az Origo Filmstúdióban. Közel 50 magyar lakta település vezetőit hívták meg Budapestre, a cég központi épületébe. A stúdió a Magyar Hollywood Tanáccsal közösen egy olyan térképet avatott fel, amelyen csillagok jelzik az adott településről származó hírességeket. Azért gondoljuk fontosnak, mert Hollywood létrehozásában, működtetésében és felvirágoztatásában nagyon-nagyon sok magyar származású személy játszott kimagaslóan fontos szerepet. És úgy láttuk korábban, ma már egyre javul a helyzet, hogy nem nagyon ismerik ezeket a történeteket itt Magyarországon, sőt a szülőhelyeken sem. No, az elmúlt 7 évben bizonyította, hogy az érdeklődés csak fel kell piszkálni egy kicsit, türelmes munkával, és aztán utána lesz eredménye. A csillaggal jelölt települések között szerepel Máté Szalka is. A Hollywood bölcsőjeként is emlegetett városban van az egyetlen Cukor Adolfról elnevezett filmszínház, a Magyar Hollywood Tanáccsal és az Origo Filmstúdióval közösen pedig a 3. filmfesztivált szervezik meg idén. A településről elszármazott Tony Curtis emlékét méltó módon őrzik a városban, ahova a néhai sztár lánya, Jamie Lee Curtis is többször ellátogatott már. Nagyon jó érzés itt lenni. Említették a megnyitó kapcsán is Máté Szalka nevét többször is. Úgy hivatkoztak rá az Origo Filmstúdióban, mint Máté Szalkára a Hollywood bölcsőjére. És ez különösen megtisztelő, főleg abban az esetben, amikor több mint 50 település említhető Hollywood kapcsán, és mégis Máté Szalkát illetik ezzel a megtisztelő címmel. Ez azt jelenti, hogy az elmúlt évek tevékenysége, amit igyekeztünk Máté Szalka hollywoodi gyökereinek ápolása céljából tenni, az a tevékenység eredményes volt. És erre büszkék vagyunk, és az, hogy Máté Szalka felkerült erre a térképre, ez szintén nagy büszkeség számunkra. Az avató ünnepségen Fekszi Márta, a filmstúdió cégvezetője elmondta, régen a magyarok mentek Hollywoodba, ma már Hollywood jön Magyarországra. A magyar filmtörvény kedvez a külföldi produkcióknak, a stúdió adottságai pedig kivételesek. Az egyik új kezdeményezésünk, ami néhány hónappal ezelőtt indult meg, ez az Origo Talent, ami tulajdonképpen arra lett kitalálva, hogy bemutatjuk a produkcióknak, hogy milyen jók a magyar színészek is. Ne felejtsük el, hogy az Oppenheimer filmnél, ami most ugye tarolt az Oscar átadón, azért ha ma Máté volt az egyik kiemelt szereplő, de nagyon sok magyar színészt el tudunk mondani, akik beszélnek idegen nyelven. És mi most azt mutatjuk be a produkcióknak, és minden kiadott ajánlatunkba szerepel a Origo Talentre való felhívás, hogy miért érdemes magyar színészeket alkalmazni. Az eseményen a településvezetők mellett kulturális szakemberek és a filmes szakma prominens képviselői is részt vettek.